Bonjour. Cette semaine, nous apprenons l'expression de la possession. Aujourd'hui, nous allons apprendre à exprimer la possession avec la préposition de dans le cas de plusieurs possesseurs féminins. Az előző órán megtanulták, hogyan kell kifejezni a birtoklást többes számú hímnemű birtokos esetén. Ma pedig azt az esetet fogjuk megnézni, amikor több nőnemű birtokosnak vannak különböző hímnemű, nőnemű, egyes számú, illetve többes számú birtokai. Amit a táblázatban is láthatják, ebben az esetben a Les, többes számú határozott névelő elé tesszük a de, prepozíciót, és így des. lesz belőlük, kifejezve ezzel, hogy több birtokosról van szó. Pour commencer, nous allons voir des femmes avec un sac et puis des femmes avec des sacs. Nous allons utiliser la préposition de et les adjectifs possessifs leur et leur. Qui est-ce? Ce sont des femmes. Les femmes ont un sac. C'est le sac des femmes. C'est leur sac. Qui est-ce? Ce sont des femmes. Les femmes ont des sacs. Ce sont les sacs des femmes. Ce sont leurs sacs. Az imént két képen szemléltettük a többes számú birtokos esetén alkalmazandó prepozíciót, amit úgy kaptunk meg, hogy a De, előjárót és a többes számú határozott névelőt les, összevontuk, és des, lett belőlük, így kaptuk meg a mondatot, le sac des femmes, vagyis a nők táskája. A második példamondatot szintén az előző képpel demonstráltuk, rámutatva, hogy a birtokos jelzővel hogy lehet kifejezni a birtokviszonyt másképpen. Itt, mivel a nőknek egy birtokuk volt, a leur, birtokos jelzőt használtuk, c'est leur sac. vagyis ez az ő táskájuk. Utána több nőt láthattak több táskával, és ismét a birtokos jelzőt hallhatták, de ezúttal több birtokos és több birtok volt kihangsúlyozva. Ennek megfelelően a Leur, birtokos jelzőt hallhatták a példamondatban, ce sont leurs sacs. vagyis ezek az ő táskáik. Pour continuer, nous allons voir des femmes avec une clé et puis des femmes avec des clés. Nous allons utiliser la préposition de et les adjectifs possessifs leur et leur avec S. Qui est-ce? Ce sont des femmes. Les femmes ont une clé. C'est la clé des femmes. C'est leur clé. Qui est-ce? Ce sont des femmes. Les femmes ont des clés. Ce sont les clés des femmes. Ce sont leurs clés. La contraction de la préposition de et de l'article défini d'un nom féminin pluriel les est des. Par exemple, c'est la clé des femmes. Écoutez et répétez, la clé des femmes. L'adjectif possessif dans le cas de plusieurs possesseurs et d'un objet possédé est leur. Par exemple, c'est leur clé. Écoutez et répétez, c'est leur clé. L'adjectif possessif dans le cas de plusieurs possesseurs et de plusieurs objets possédés est leur avec S. Par exemple, ce sont leurs clés. Écoutez et répétez, ce sont leurs clés. Az imént két képen szemléltettük a többes számú birtokos esetén alkalmazandó prepozíciót, amit úgy kaptunk meg, hogy a De, előjárót és a többes számú határozott névelőt les, összevontuk, és des, lett belőlük, így kaptuk meg a mondatot, la clé des femmes, vagyis a nők kulcsa. A második példamondatot szintén az előző képpel demonstráltuk, rámutatva, hogy a birtokos jelzővel hogy lehet kifejezni a birtokviszonyt másképpen. Itt, mivel a nőknek egy birtokuk volt, a leur, birtokos jelzőt használtuk, c'est leur clé. vagyis ez az ő kulcsuk. Utána több nőt láthattak több kulccsal, és ismét a birtokos jelzőt hallhatták, de ezúttal több birtokos és több birtok volt kihangsúlyozva, ennek megfelelően a Leur, birtokos jelzőt hallhatták a példamondatban. ce sont leurs clés. Vagyis ezek az ő kulcsai. Bár a táska hímnemű, a kulcs pedig nőnemű a franciában, többes számú birtokos esetén nem kell különbséget tennünk, ugyanazt a birtokos jelzőt használhatjuk, akár hímnemű, akár nőnemű birtokról van szó, sőt, a birtokos neme sem számít, ilyenkor ugyanazt az alakot használjuk mindkét nemnél. Au cours de la leçon suivante, nous allons apprendre l'expression de la possession avec des adjectifs possessifs au pluriel. A következő órán a birtokviszony kifejezését fogjuk megtanulni a birtokos jelzőkkel, többes számú birtokos esetében különböző szituációkban. Merci beaucoup pour votre attention, à bientôt. Et d'ici là, n'oubliez pas de consulter notre site internet www.m5tv.hu.